Edzője Szabó Sándor. Vince Éva eredménye Dolmával 65,3, állszabály szerint hibátlan, levonás nélkül 6,7 a pontjainak száma. Felkészül Bogdán Boglárka, Szilfai Kinga, Kun Viktória. A versenyszám után D-kiosztásra kerül sor, a következő versenyszám kezdési időpontja 10 óra 25. A D-kiosztás ideje alatt lehetőség van a újonnan érkezett lovasoknak a pályát megtekinteni. Nyitott versenyszámra kerül sor. Ilyen,